Christoph Fribor, független talajszervényes szaktanácsadó fog előadást tartani a mi tolmácsolásunkban. Jó napot! C'est tout. Bien, je vais aller à l'essentiel. Csak a lényeget fogja elmondani. Parce que je peux parler pendant des heures du sol. Igazából a talajról órákon keresztül lenne képes beszélni. Alors, habituellement, quand je fais des conférences, j'ai la veste et les bottes. Comment? J'ai la veste et les bottes. Je fais beaucoup de conférences dans les champs. Aha. Általában az előadásokat a területen egy gödörbe szokta tartani, tehát így a teremben előadást viszonylag ritkán tart, jobban szereti a gyakorlati bemutatót. Donc, je m'appelle Christophe. Ma société, c'est Fribourg Agro Ressources. Christophnak hívják, a cége pedig a Fribourg Agro Resource nevezetű vállalat. Agro, pourquoi? Parce que je suis passionné d'agronomie et j'apprends encore. C'est un domaine qui est vaste, c'est un domaine passionnant et je crois que je pourrais vivre 100 ans, 200 ans et j'apprendrai encore. Azért agro, mert ugye a mezőgazdasághoz van köze, és ez egy olyan, a mezőgazdaság egy kimeríthetetlen téma. Ha 200 évig élne, akkor se tudna mindent belőle. Úgyhogy minden nap tanul. Alors pourquoi ressources? Parce qu'en fait aujourd'hui j'essaie d'aider les agriculteurs à utiliser au mieux leurs propres ressources pour devenir autonomes, indépendants le plus possible et améliorer leur marge évidemment. A következő szó a resource, az ugye forrás jelent. Mit jelent a forrás? Az arra utal, hogy a szaktanácsadása során igyekszik elérni azt, hogy a termelők a saját forrásaikat felhasználva a lehető leghatékonyabban és a leggazdaságosabban tudjanak működni. Je suis né dans une exploitation agricole en France et tout petit j'ai eu ce virus de toucher la terre, de la sentir et tout ça. Mezőgazdaságból származik ő is, mert a szülei gazdálkodók voltak, úgyhogy ő is belenőtt ebbe a témába és megfertőződött a idézőjelben a talajjal. Pendant 20 ans, j'ai travaillé dans l'agrochimie. 20 éven keresztül a termelésben dolgozott. Et un jour, j'ai rencontré des gens qui faisaient des profils de sol. Et ce jour-là, j'ai eu un grand choc. És egy nap találkozott egy olyan emberrel, aki talajszervény elemzést végzett, és ez számára sokként hatott. J'ai compris, enfin, 20 ans après, que beaucoup de problèmes sur les végétaux venaient essentiellement du sol. És megértette azt, hogy a legtöbb probléma, amit a növényzeten látunk, az a talajból származik. Donc c'est depuis 2000, je fais des trous, des trous, des trous. És 2000 óta gyakorlatilag rengeteg talajszervény elemzést végel. Egyfolytában talajszervényt elemez, és nagyon nagy számban. Voilà, donc on va peut-être... Oui, je sais, ouais. Ça, je sais. Bon, vous verrez, il y a quelques photos, parce que j'adore les photos, et j'illustre toujours mes documents avec des photos, mais ce sont des photos que moi j'ai prises. Elég sok fényképet fog tartalmazni az előadása, már imádja a fényképeket, de ezek mind olyan fényképek, amiket ő készített. Ah, vous voyez, je pense que ce sont mes mains. C'est un geste que je fais beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et en 2000, en fait, j'ai appris à toucher la terre. Et depuis que je touche la terre, j'ai appris plein de choses. Ez a mozdulat beszédes, tehát 2000 óta, mióta talajszervényelemzést végez, nagyon sokszor fogta már a földet a kezébe, és minden egyes alkalommal ez számára hatalmas nagy élmény. Donc, comme vous pouvez voir, j'ai 47 ans d'expérience agronomique, plus mes années à la ferme avec mes parents. Tehát 47 év mezőgazdaságban eltöltött idő áll mögötte, plusz az, hogy a szülei gazdálkodók voltak.
Alors je fais beaucoup de conseils et beaucoup de formations parce que ce que j'ai appris, j'aime bien partager avec tout le monde. Je ne garde pas pour moi. Je pense que le partage est très important. A talajszervényelemzésen kívül képzéssel és oktatással is foglalkozik, mert nagyon fontos számára, hogy azt a tudást, amit megszerzett, továbbadja és megossza a termelőkkel. Et j'ai mis au point une technique d'expertise qui permet, quand on sort de la fosse, d'avoir une idée sur la fertilité biologique, physique et chimique du sol. Kidolgozott egy olyan vizsgálati módszert, ami lehetővé teszi, hogy miután elvégezte a talajszervényelemzést, képe legyen arról, hogy milyen a talajnak a mikrobiológiai állapota. Je pratique beaucoup d'audits dans les exploitations. Je peux venir chez vous sans problème. Des audits. C'est-à-dire, en fait, à partir d'un profil de sol, on peut réfléchir sur les outils de travail du sol, sur la fertilisation et les plans phytosanitaires. Miután elvégezte egy adott gazdaságban a talajszervényelemzést, az ott tapasztalt kép alapján szokott tanácsot adni, vagy javaslatot adni a termelőnek a tápanyagellátásra, a talajművelésre vonatkozólag, illetve a növényvédelemre is. J'ai constaté en fait qu'une parcelle qui ne fonctionne pas, ça coûte très cher. Une parcelle qui fonctionne mal, ça coûte très cher pour le producteur. Azt tapasztalta, hogy az a talaj, ami nem jól működik, az nagyon sokba kerül a termelőnek. Donc quand je fais une expertise de sol dans des fosses à 2 mètres, l'agriculteur est toujours à côté de moi et on essaye de trouver ensemble pourquoi ça ne fonctionne pas. Amikor a talajszervényelemzést végzi, a termelő mindig ott van mellette a gödörben, és együtt próbálják megtalálni azt, hogy miért nem működik a talaj. Et quand le producteur a vu, a compris, après il agit. És miután a termelő ezt megértette, ezt az okot, utána ugye levonja a következtetéseket és be tud avatkozni. Bon, il y a une phrase que j'aime beaucoup, c'est reconnecter l'homme à la terre. Van egy mondat, amit nagyon szeret használni, az pedig az, hogy újból összekötni az embereket a talajjal. Moi, le premier, après avoir beaucoup travaillé dans la chimie, je me suis reconnecté à la terre. Ő ezt saját magával kezdte, mert azelőtt, mielőtt talajprofil szervény elemzéssel foglalkozott volna, vegyszereket árult, úgyhogy először saját magát kellett visszavezetnie, és újból összekötnie a talajjal. Bon, ça, ce sont toutes les personnes avec qui je peux travailler. En fait, dès que quelqu'un a une parcelle de terre, je peux intervenir chez cette personne. Ugye ezek azok a gazdasági ágak, amelyben együtt dolgozik a termelőkkel. Tulajdonképpen bármilyen tevékenységről van szó, mezőgazdasági termelésről, ami a talajt érinti, abban ő tud segítséget adni. Vous voyez, je suis basé en Normandie, en France, et j'ai travaillé beaucoup sur l'Europe de l'Ouest. Normandiában lakik, a barnak is pont mutatja, és elég sok talajszervényelemzést végzett a kelet-európai országokban is. Et grâce à Eva et Joseph, je viens de plus en plus souvent en Hongrie et c'est un plaisir pour moi. Ça me permet aussi d'avancer et de comprendre encore beaucoup de choses. Az Évának és nekem köszönhetően Magyarországon is egyre több talajszervényelemzést végez, amiért hálás, abból a szempontból is, hogy ez mind számára lehetőség a tanulásra. Ouais, c'est bon. Voilà, en fait, mon outil de travail essentiel, c'est ce qu'on appelle le profil de sol. C'est un trou
à 2 mètres dans lequel je passe des fois 2 heures, 3 heures. Tehát a helyszín, ahol a munkáját végzi, az egy 2 méter mély árok, ahol néha 2-3 órákat tölt el. Le but, c'est de faire un diagnostic Az a cél, hogy diagnosztizálja a talajt, beaucoup d'observations, nagyon sok megfigyelésen alapul a diagnosztika, des mesures, évidemment. adatokat vesz fel természetesen, Je vous en parlerai après. erről majd később beszél, De façon à faire un constat. azért, hogy a végén egy összefoglalót vagy egy megállapítást tudjon tenni. Ce qui nous emmène à ce que j'appelle la clé des champs, c'est après avoir diagnostiqué, on peut décider. Tehát miután felállította a diagnózist, tulajdonképpen azután lehet dönteni a beavatkozás irányáról. Et c'est une phrase que j'aime bien. Tout est écrit dans le sol. Pour le lire, il faut l'ouvrir. Számára ez egy nagyon fontos mondat, hogy minden a talajban van írva, ahhoz, hogy elolvassuk, meg kell nyitni. Alors, c'est quoi un profil de sol? Mi az a talajszelvény? Comme je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est une fosse à 2 mètres. Tehát ahogy az előbb is mondta, ez egy 2 méter mély gödör. Et ça permet d'observer les horizons, Ami lehetővé teszi a különböző rétegek megfigyelését, beazonosítását. la structure du sol, A talaj szerkezetét, la biodiversité biologique, a talajnak a biodiverzitását, parce qu'en fait, dans le sol, il y a beaucoup de choses qu'on ne voit pas. a talajban rengeteg olyan dolog van, amit nem láthatunk. Et j'ai constaté que plus les choses sont petites, plus elles sont efficaces et nécessaires. És azt tapasztalta, hogy minél kisebbek az élőlények, amik a talajban élnek, annál fontosabbak és annál hatékonyabbak. Je suis fanatique de la biologie. A biológia megszállottja. Et après avoir fait 20 ans d'agrochimie, j'ai mis le temps, hein, j'ai compris qu'en fait, tout partait de la biologie. És miután 20 évet dolgozott a vegyszeriparban, időbe telt neki, mire megértette, hogy minden a biológián alapszik. Alors ça, c'est une photo, je l'aime beaucoup. Elle a été prise en Champagne. Des terres qui sont calcaires. À l'ouverture de la fosse, on voyait rien. Et une demi-heure après, il y a un développement anarchique de champignons blancs. Nagyon szereti ezt a fényképet, ezt a Champagne vidékén ásta, ezt a gödröt. Tehát amikor kiásta a gödröt, semmit nem lehetett látni, és egy fél óra múlva a talajprofilt ellepték a gombák. Ez azért fehér, mert tele van gombával. Alors, bon, c'est un petit peu un résumé de ce que j'ai dit avant. C'est que pour décider d'acheter des produits ou d'appliquer des méthodes, il est hyper important de connaître, de faire un bilan de son sol. Quel que soit le produit. Oui, quel que soit le produit. En fait, moi, je ne vends pas de produits, hein, je vous le dis tout de suite. J'oriente les gens. J'ai horreur d'imposer les choses aux agriculteurs. C'est eux qui décident. C'est eux qui payent, c'est eux qui décident. Tehát azelőtt, mielőtt a termelő eldönti, hogy bármilyen inputanyagot vásárol a növénytermesztéshez, azelőtt meg kellene ismerni a talajt, illetve annak a természetét. Tehát ő, még egyszer elmondja, tehát ő szakértő, ő semmilyen terméket nem ajánl, nem is értékesít, és ebből elutasítja azt, hogy bármit
előírjon a termelőnek. Végülis a termelő az, aki fizet, és ő az, aki dönt. Je travaille aussi beaucoup sur les techniques culturales. Techniques culturelles, c'est-à-dire comment travailler son sol, avec quel outil. Gyakran ad szaktanácsot a talajműveléssel kapcsolatban is. Milyen eszközzel, hogy műveljék a talajt. Alors, on pourrait en parler au moins pendant 4 heures. Erről is legalább 4 órán keresztül tudna beszélni. Je ne vais pas le faire. De nem fogja ezt megtenni. Mais j'essaierai de vous donner quelques grandes lignes. De néhány nagy vonalakban azért szeretné bemutatni. C'est pareil pour les couverts végétaux. Ugyanez igaz a takaró növényekre is. Mais c'est un domaine sur lequel je n'irai pas parce que vous avez dans la salle une experte qui s'appelle Eva. De ebbe a témába nem menne nagyon bele, mert a teremben van ennek egy szakértője, ez pedig az aranyos Éva. Alors, ce sont des argiles avec des schistes, et la photo a été prise en Aveyron, des terres très, très rouges. Ez egy agyagos, tehát ez egy palás alapkőzet, agyagos rétegződéssel, dél-kelet-Franciaországban lett fölvéve. Alors, quand une terre est rouge, ça veut dire qu'elle est très riche en manganèse. Rouge, ouais. Aha. Ez egy vörös talaj. A vörös szín az arra utal, hogy nagyon gazdag a mangántartalma. Alors, je travaille sur la reconnaissance de la matière, et là c'est très vaste. Ça vous paraît simple parce qu'on parle d'argile, de limon, de sable, de pierre, mais la proportion est rarement la même. C'est-à-dire que le pourcentage d'argile varie parfois d'une parcelle à l'autre. Donc c'est ce qui complique l'analyse. Hát ugye 4 fő irány van a talajtípusokban, agyagos, vályogos, homokos és köves, de az egyes féleségeknek az aránya az adott talajon nagyon változó lehet, úgyhogy elképesztően sokféle talaj van ennek függvényében. À partir de là, on va arriver dans la notion de terroir. És akkor innen jutunk el a terroárnak a fogalmához. Le terroir, on en parle beaucoup chez les viticulteurs, chez les arboriculteurs, mais à mon avis, pas suffisamment pour les céréaliers. A terroár fogalmáról széles körbe szoktunk és gyakran beszélni a szőlészekkel, illetve a gyümölcs termesztőkkel, de véleménye szerint nem elég gyakran beszélünk a terroárról a szántóföldi növénytermesztőkkel. Je vais aborder tous les points que j'observe quand je fais une expertise. Je vais aller doucement parce que vous allez comprendre que tout est lié. Szép lassan, fokozatosan fogja az információkat átadni, adagolni, mert észre fogják venni, hogy tulajdonképpen minden összefügg, minden információ összefügg egymással. Ça fait quasiment 25 ans que je fais la même chose. Nagyjából 25 éve csinálja ugyanazt. En faisant des expertises toujours de la même manière, ça me permet de faire des statistiques. Des statistiques. Tehát 25 éve ugyanaz szerint a módszer szerint végzi a talajszervényelemzést, úgyhogy ez lehetővé teszi számára, hogy felállítson egy statisztikát. Alors, le temps qu'on va passer ensemble, ne perdez jamais de vue que pour moi, ma base, c'est la biologie. Toutes les mesures que je fais sont en relation avec la biologie du sol. Nem szabad elfelejteni, hogy minden amit fölvesz a talajban, annak az alapja a biológia. Úgyhogy minden azon alapszik a talaj biológiáján, és ezzel kapcsolatban veszi fel a különböző értékeket a megfigyelés alapján. À l'ouverture d'une fosse,
il se passe déjà beaucoup de choses. Már önmagában a talaj szelvény megásásakor nagyon sok minden történik. Très souvent, je me mets au-dessus et je sens. Elég gyakran a gödör szélére szokott állni a kiásás közben, és beleszimatol a levegőbe. Si ça sent le champignon, je dis wow, c'est pas mal. Hogyha a gombaszagot érez, akkor azt mondja, hogy ez nem rossz. Parce qu'en fait, le champignon régit beaucoup de choses. Le champignon est important pour beaucoup de choses. Mert hogy a gomba illat az sok mindent magával hoz. Parfois, ça sent la ferraille. Időnként fémes szagot érez. Alors pourquoi ça sent la ferraille? Mitől van a fémes szag? Vous savez tous que l'écorce terrestre est très riche en fer. L'écorce terrestre, les premiers horizons sont très riches en fer. Az első talajréteg általában gazdag vasban. Quand l'eau est mal gérée, c'est-à-dire que quand l'eau n'est pas fixée par l'humus ou l'argile, et que le fer se retrouve dans ce milieu, eh bien, ça sent pas bon. Ça sent la ferraille, c'est à cause de ça, c'est à cause d'une mauvaise gestion de l'eau. Hogyha tehát a normális körülmények között a vas a humuszanyagásvány komplexhez kötődik, hogyha jó a talajnak a biológiai aktivitása. Ebben az esetben nem érzünk fémszagot. Viszont, hogyha szabadon van a vas, és a vízben feloldva szabadon található a talajban, akkor lehet vasszagot érezni. Parfois, ça sent la vase. La vase, c'est ce qu'on retrouve à la mer. C'est-à-dire ce côté marin, dans un milieu hydromorphique. C'est-à-dire qu'il n'y a pas assez d'oxygène. La vase, c'est du sable sans oxygène. Quand on va à la mer sur la plage. Okay. Időnként előfordul, hogy iszap szagot érez. Okay. Et parfois ça sent rien. És az is előfordul, hogy az égvilágon semmit nem érez. Alors le constat que j'ai fait, c'est que quand ça sent rien du tout, ce sont souvent des parcelles qui ont reçu beaucoup de chimie. Általában akkor szokott az előfordulni, hogy nem érez szagot a gödör kiásásánál, amikor nagy mennyiségű vegyszert használnak föl növénytermesztéshez. Je suis pas anti-chimie. Fontosnak tartja megjegyezni, hogy ő nem vegyszerellenes. C'est juste une question de dosage. Minden csak adagolás kérdése, mennyiség kérdése. Et en fait, j'ai constaté que l'agronomie, c'est une balance. Une balance, il faut chercher l'équilibre, la notion d'équilibre. És azt tapasztalta az évek során, hogy a mezőgazdaságban az egyensúlyra kell törekedni. Quand vous apportez des gros volumes de matière organique, vous déséquilibrez tout le milieu. Hogyha nagy mennyiségű szerves anyagot juttatunk egy adott területre, akkor fölborítjuk a teljes élőanyag, tehát a teljes talajéletet. C'est pareil pour beaucoup de produits. És ugyanez érvényes nagyon sok termékre. Alors je vais avancer parce que je vois l'horloge qui avance. La première chose que je fais, c'est la température. Alors je prends toujours la température aux mêmes profondeurs. Az első dolog, amit fel szokott vételezni, az a talajnak a hőmérséklete. Mindig ugyanazokban a mélységekben nézi a hőmérsékletet. La température est liée à la gestion de l'air, à la gestion de l'eau et à la gestion des matières organiques. A hőmérséklet az a talajban levő levegő, szerves anyag és víz mennyiségének függvénye. Toutes les mesures que j'ai faites ont prouvé qu'un sol qui est fort en biologie reste plus frais l'été. C'est-à-dire que quand il fait chaud, il reste plus froid. Azt tapasztalta, hogy az a talaj, aminek jó a mikrobiológiai aktivitása, az nyáron hűvösebb. Je pense que c'est un avantage. Úgy gondolja, hogy ez egy pozitívum. Et l'hiver, il reste plus chaud. És télen pedig ugyanez a talaj, ami él, az melegebb, nem hűl le annyira. C'est très simple. Quand vous avez un sol vivant,
vous créez de l'humus et vous stockez plus d'eau dans l'humus. Nagyon egyszerű a magyarázat, mert hogyha él a talaj, akkor nagy mennyiségű humuszt képződik a talajban és raktározódik. Quand il y a beaucoup de vie, hein, quand je parle de vie, c'est microfaune et macrofaune. Il y a respiration, et s'il y a respiration, il y a énergie, donc il y a chaleur. C'est bon? Tehát ugyanez érvényes a télen is, amikor él a talaj, ugye a talajban van mikrofauna meg makrofauna, ez él a talaj, ugye nagy mennyiségű élőanyag energiát termel, az energiát meg hőt termel, és ezért nem hűl le annyira. Voilà pour les températures. Maintenant, on va parler un peu des pH. Ennyit a hőmérsékletről, most a pH-ról fogunk beszélni. Alors le pH, alors là, c'est en France, c'est une catastrophe. Franciaországban a pH az katasztrofális. On nous a dit qu'il fallait que le pH soit à 7. Azt tanították nekik, hogy a talaj pH-nak 7-nek kellene lennie. Alors là, je vais faire vite, parce que sinon, dans 3 heures, j'y suis encore. Ez viszont gyorsan átmegy ezen a témán, mert ha nagyon belemegy, akkor még este is itt fogunk lenni. Le pH dans un milieu vivant est par définition toujours instable. Il bouge tout le temps. Le pH bouge tout le temps. Il monte, il descend, il monte, il descend. Élő talajban, egy megfelelő biológiai aktivitással rendelkező talajban a pH folyamatosan változik. Emelkedik, csökken, emelkedik, csökken. Moi, quand j'étais jeune, à l'école, on m'avait appris qu'il fallait que le pH soit à 7. J'ai compris pourquoi. Pour que les engrais chimiques soient assimilés, il faut que le pH soit à 7. Azt tanították neki, hogy iskolában, hogy a talaj pH-nak 7-7-esnek kell lennie, és azt is tudja, hogy miért. Azért, hogy a műtrágyák tudjanak hasznosulni, ez 7-es pH-ra van szükség. À force de faire des fosses, j'ai constaté et mesuré en fait que le vrai pH, quand vous avez le même pH de 0 à 2 mètres, c'est-à-dire un pH homogène, là c'est le vrai pH. És azt tapasztaltam munkája során, hogy az igazi indikátor a pH-ról, az igazi talaj pH az, amikor a talajszervény teljes mélységében, tehát 0-tól 2 méterig, minden egyes szintnél nagyjából ugyanolyan a pH, tehát kiegyenlített. Et en fait, un objectif qu'on peut avoir, c'est de réguler le pH. Et on ne peut réguler le pH que par voie biologique. Igazából, ha nem ezt tapasztaljuk, akkor lehetőségünk van arra, hogy kiegyenlítsük a pH-t 0-2 méter között, hogy mindenhol közel azonos legyen, de ezt a kiegyenlítődést kizárólag csak a talaj mikrobiális aktivitása képes elvégezni. Le pH est étroitement lié à la roche-mère. A talajnak a pH-ját nagy mértékben az alapkőzet minősége határozza meg. Si vous avez une roche-mère calcaire, vous aurez un pH élevé. Hogyha az alapkőzet például mészkő, akkor a talaj pH-ja lúgos lesz. Si vous allez en Bretagne où il y a beaucoup de granit, c'est acide et il ne faut pas s'affoler. Hogyha a Bretagne-ról beszélünk, ami annak az alapkőzete gránit, az esetek zömébe, ott természetesen savanyú lesz a talajnak a pH-ja, de ezzel nem kell nyugtalankodni. Les Bretons, depuis 50 ans, mettent 1 tonne de chaux par hectare pour faire 1 hectare de maïs. Le pH n'a toujours pas changé. A brötányi gazdák gyakorlatilag 50 éve minden évben kijuttatnak 1 tonna meszet a savanyú talajukra, azért, hogy emeljék a pH-jukat, de igazából semmit nem változott a talajnak a pH-ja. C'est un élément important le pH parce qu'en fait, on peut vous faire acheter plein de produits qui pour moi servent à rien. Ça sert à rien. És nagyon sokan a pH-t, mint információt a kereskedők arra használják föl, hogy különböző termékeket adjanak el önöknek,
de igazából ez teljesen fölös, hogy megváltoztassák a talaj pH-ját, de ez igazából teljesen fölösleges erőfeszítés. Alors, il est évident, si vous avez une parcelle avec de l'acidité de surface, 4 de pH, ça ne fonctionne pas. Donc là, je suis obligé de relever de façon momentanée avec un amendement calcaire. C'est bon. Je suis désolé. Az viszont biztos, hogyha a talajnak csak a felső rész, tehát a legfelső rétege megy el savas irányba, és alatta lúgos a talaj, akkor a felső pár centis rétegen messzezéssel tudunk javítani. Je vais conclure sur le pH maintenant. Si vous avez un pH acide, vous pouvez le faire monter uniquement par voie biologique. Ça sera rapide et ça va durer. Hogyha savanyú talajokon dolgoznak, akkor a pH-t lehet növelni, emelni, de kizárólag csak mikrobiológiai aktivitáson keresztül, mert az az, ami tartós lesz. Un pH acide, c'est compliqué, mais croyez-moi, quand on a des pH à 8,5-9, c'est encore pire. Savanyú pH-jú talajon nem egyszerű gazdálkodni, de higgyék el nekem, hogy 8,5-9-es pH-jú talajon még nehezebb. Et là, il n'existe aucun produit. És ráadásul semmilyen termék nem létezik a piacon, ami ezt képes levinni. Il faut uniquement faire vivre plus son sol. Egész egyszerűen csak élővé kell tenni a talajt. Et là, le pH, il descend. Mais si vous avez un pH à 9, vous irez jamais à 7. És ha mi biológiai aktivitást növeljük, akkor a pH csökkenni fog. A 9-es pH soha nem fog lecsökkenni 7-esre. Par contre, si vous passez de 9 à 7,5-8, ça fonctionne bien. Viszont, hogyha a 9-est a mikrobiológiai aktivitáson keresztül 7,5-8-asra sikerül levinni, már sokkal jobban működik a talaj. Je peux dire encore plein de choses sur le pH, mais je vais avancer. Még sok mindent tudna elmondani a pH-ról, de haladnunk kell. Alors, la compaction, c'est un élément hyper important. Les sols qui se compactent, ce sont les sols qui se ferment. A talajnak a tömörödése az egy nagyon fontos információ. Az a talaj szokott betömörödni, ami bezáródik saját magába. Un sol qui se ferme, c'est un sol qui ne respire plus. Az a talaj, ami betömörödik, az nem lélegzik. On est dans un milieu vivant. Élő környezetben, élő közegben vagyunk. Quand dans un milieu vivant, il n'y a plus d'oxygène, qu'est-ce qui se passe? Ha egy élő közegben nincs jelen már az oxigén, akkor mi történik? C'est la mort. Az a halál. Et un sol qui meurt, c'est un sol qui se compacte. És az a talaj, ami meghal, az betömörödik. Alors vous allez me dire, oui, il existe des outils pour décompacter. Tehát mondhatják azt nyugodtan, hogy léteznek eszközök arra, hogy föllazítsuk ezt a talajt. C'est vrai. Ez igaz. Après, décompacter un sol à 50 cm, c'est très consommateur d'énergie. Aztán 50 cm mélyen föllazítani egy talajt, elég energiaigényes mutatvány. Et le gros problème, en fait, il faut recommencer chaque année. És a nagy probléma az az, hogy minden évben meg kell ugyanezt tenni. Donc soyons plus malins. Tehát ennél azért legyünk okosabbak. Faisons vivre nos sols, plus de vie, il y a aération, et là, le sol s'ouvre. Tegyük élővé a talajt, akkor levegősé válik a talaj, és ki fog nyílni. Le passage d'un outil peut, une fois, être nécessaire. A talajművelő eszköz használata egyszer szükséges. Mais si vous êtes obligé de faire ça chaque année, il y a un gros problème. Et là, c'est, croyez-moi, et vous le savez vous, c'est beaucoup d'argent. De ha ezt minden évben el kell ismételni, akkor ezt önök is pontosan tudják, nagyon sok pénzbe fog kerülni.
Alors, je parle d'outils, mais je vous parle de biologie. Mais il faut aussi travailler avec les plantes. Les plantes sont très importantes dans le devenir de la qualité de vos sols. Eddig csak mikrobiológiai vagy biológiai aktivitásról beszélt, hogy élővé kell tenni a talajokat, de a növényekről is beszélni kell, ugyanis a növényeknek is nagyon nagy szerepe van abban, hogy a talaj könnyebben művelhető legyen. Un élément qui contribue aussi beaucoup à la compaction des sols, Van egy elem, ami nagy mértékben részt vesz a talaj décompassion, la compaction des a sols. talaj tömörödésében, C'est la gestion des matières organiques. ez pedig a szerves anyagnak a kezelése, vagy szerves anyag gazdálkodás. Ah, écoutez-moi bien. Figyeljenek rá. La matière organique, beaucoup de matière organique, ce n'est pas être riche. On est riche quand on est capable de faire évoluer cette matière organique pour créer de l'humus. Igazából az, hogy rendelkezünk szerves anyaggal, attól még nem vagyunk gazdagok. Gazdagok akkor leszünk, hogyha a szerves anyagot úgy tudjuk kezelni, hogy abból komposzt lesz, és azzal tudjuk a talajéletet élénkíteni. Un excès de matière organique, c'est une tourbière. Hogyha nem beérett szerves anyaggal látjuk el a talajt, akkor tulajdonképpen mindjárt mondom, Tourbière. tőzeget fogunk kapni. Je suis souvent appelé dans les exploitations. Les gens me disent, je mets du fumier, je mets plein de choses et je produis de moins en moins. Gyakran előfordul vele, hogy a termelők, akik hívják dolgozni, azt mondják, hogy nem értik, tehát trágyázom a földeket, elég sok terméket használok a tápanyag utánpótlásra, viszont a terméseim folyamatosan csökkennek. Termés átlagaim. Je me déplace et le constat est très simple. C'est ce que j'appelle un engorgement de matière organique. És mindig kivétel nélkül azt konstatálja, hogy a talaj bele van fulladva a szerves anyagba. Je ne savais pas qu'on allait danser après. Qu'on allait danser. Nem tudta, hogy még táncolni is fogunk. C'est bon, Joseph? C'est bon. Bon, compaction, retenez une chose, pas assez de vie, mauvaise évolution des matières organiques égale compaction. Et s'il y a compaction, l'usage des outils coûte cher. Tehát azt kell megjegyezni, hogy ha tömörödés van, akkor nincs élet a talajba, és ez sokszor a nem megfelelő szerves anyag használathoz kapcsolódik. Ez pedig ennek a föllazítása pedig mezőgazdasági eszközökkel nagyon sokba kerül. Alors, dans mes observations, il y a un élément qui est très important, c'est le système racinaire. A megfigyelés során nagyon fontos a gyökérzet fejlettsége, tehát a területen jelenlevő kultúra gyökérzetének a fejlettsége. Il faut faire descendre le plus possible les racines. Azt kell elérnünk, hogy a gyökerek minél mélyebbre le tudjanak menni. Les racines après récolte, c'est un potentiel matière organique. A betakarítás után ott maradt gyökér tömeg, az egy szerves anyagforrás a talajnak. Dans un milieu vivant et oxygéné, vous pouvez créer un peu d'humus jusqu'à 2 mètres. Tehát élő közegben ebből a gyökérmaradványból gyakorlatilag humuszt képes a talaj képezni egészen 2 méter mélyig. L'objectif en fait avec le système racinaire, c'est de faire une humification homogène le plus profond possible.
Hát a célkitűzés ugye a fejlett, mélyen lemenő gyökérzettel az, hogy egy egyenletes, minél mélyebb rétegekig tartó humifikációt vagy humuszképződést érjünk el. Et de façon très simple, hein, si vous gagnez 10 cm de sol en profondeur, vous gagnez 1300 tonnes de terre utilisable. Nagyon egyszerű a matematika, mert hogyha 10 cm réteget nyerünk, ami ugye humuszos, akkor azzal hektáronként 1300 tonna talajt nyerünk, ami ugye tápanyagot képes szolgáltatni. Si mes racines descendent, je vais avoir plus de minéraux à disposition. És ráadásul, hogyha mélyre le tudnak menni a gyökerek, akkor a ásványi anyagokat is jobban föl tudja venni nagyobb mennyiségben. Il faut savoir que quand un milieu n'est pas oxygéné, les racines n'y vont pas. Azzal tisztába kell lenni, hogy abban a talajrétegben, ami nem tartalmaz oxigént, abban a gyökér nem megy le. Pour qu'une racine descende, il faut déjà améliorer la porosité du milieu et après uniquement la macrofaune va faire de l'aération. Tehát amikor a gyökér eléri a tömörödött zónát, akkor megáll, és először ahhoz, hogy tovább tudjon menni, ki kell, hogy alakuljon egy mikroporozitás, amit a mikrobák végeznek. A mikroporozitás követően pedig egy makroporozitás, amit pedig a gyűrűs férgek végeznek el, és csak ami után ez megtörtént, tud a növény gyökérzete továbbiakba lemenni. Il m'arrive très souvent d'avoir les pieds dans l'eau et que l'eau ne remonte pas. Nagyon sokszor előfordul az a... Non, dans une fosse au mois de juin où il fait chaud, j'ai les pieds dans l'eau, donc j'ai pas une carence en eau, mais comme mon sol n'est pas assez humifié, il n'y a pas de capillarité ni de conductivité. Gyakran előfordul vele az, hogy nyáron áll a 2 méter gödörbe, hogy a csizmája vizes, mert a víz ott van a gödör alján, de a talaj fölötte meg száraz. Azért, mert a víz, ami ott van lenn, nem megy föl a felsőbb rétegekbe, mert a talaj tömörödött, hiányzik belőle a mikrokapillaritás, mert nincs benne levegő. En fait, dans le sol, tout est lié. C'est une usine extraordinaire. A talaj egy csodálatos üzem, minden kapcsolódik mindenhez. On peut avoir jusqu'à 10 tonnes d'êtres vivants par hectare. 10 tonnes. Aha, nagyjából. Tehát ha jó a talaj, akkor 10 tonna élőanyagot is tartalmazhat egy hektár terület. Plus vous avez de vie, plus vous aurez d'oxygène. Minél több élet van a talajban, annál levegősebb a talaj. Plus vous pourrez développer les bactéries, les bonnes bactéries et les bons champignons. És minél levegősebb a talaj, annál inkább elszaporodnak a számunkra kedvező baktériumok és gombák. Et quand vous avez, les sols sont pourvus en potassium, en magnésium, tout ça. On nous a raconté des bêtises en France. Hein. Il fallait en mettre plein d'engrais. Stop. És ugye azt tanultuk az iskolában, hogy a talajba káliumot, meg magnéziumot, meg egyéb más elemeket kell bevinni. Et c'est un ancien vendeur d'engrais qui vous le dit. De ez teljesen értelmetlen. És hihettek neki, ugyanis ő korábban vegyszereket forgalmazott, többek között műtrágyát is. J'ai fait des analyses de sol dans des argiles jaunes. Végzett talajszelvény elemzést sárga agyagos talajba. De 0 à 2 mètres, 0-2 méter mélyen. On a jusqu'à 600 tonnes de potassium par hectare. Parce que vous voyez, vous pourriez en revendre. Tehát 0 és 2 méteres mélységben hektáronként 600 tonna kálium van. Meg el is lehetne adni belőle.
C'est super, mais si j'ai pas d'oxygène, si j'ai pas de potasso-bactère, mon potassium ne sera jamais assimilé. Viszont, hogyha a talajból hiányzik a levegő, akkor a kálium soha nem lesz hozzáférhető a növény számára. Donc, en fait, ne pas oublier que les engrais, les industriels vont chercher la pierre dans des carrières, les attaquent avec des acides pour faire des engrais qui sont, paraît-il, assimilables. Assimilables. Aha. Tehát azt nem szabad elfelejteni, hogy a műtrágyagyártók gyakorlatilag az alapkőzeteket kezelik savval, azért, hogy műtrágyát állítsanak elő, olyan műtrágyát, ami nehezen fölvehető a növény számára. Si on travaille dans le bon sens, c'est-à-dire dans le sens de faire évoluer la vie biologique dans les sols, vous avez chez vous, j'en suis sûr, des usines d'engrais énormes. Hogyha élővé tesszük a talajokat, és megfelelő mikrobiológiai aktivitása lesz a talajnak, akkor mindenféle tápanyagból hatalmas mennyiségbe fog rendelkezésre állni önöknél, a növények számára. Si le sol n'est pas vivant, s'il n'est pas oxygéné, c'est de la pierre. Hogyha a talaj nem élő, nincs benne oxigén, akkor gyakorlatilag kő, kemény, mint a kő. Et les plantes, elles boivent, elles ne mangent pas. És a növények csak inni fognak, nem fognak táplálkozni. Ça va? Minden rendben? Comment on dit en hongrois? Mizu? Bisous. Je sais pas si c'est bien, mais bon. Il me reste 10 minutes. Bon, il est évident, vous avez compris que la compaction, c'est des photos de zones compactées. On va pas passer une heure là-dessus. Az csak megmutatta, hogy hol volt egy tömörödött réteg 22-36 cm mélységben. Bon, je vais parler un tout petit peu des racines. Il faut observer la profondeur, la densité et aussi l'état sanitaire. Kicsit szeretne beszélni a gyökérzetről, tehát az adott területen jelenlevő kultúra gyökérzetéről. Fontos a gyökérzetnek a sűrűsége, milyen mélyre megy le, de fontos az egészségi állapota is. Quand vous avez des champignons pathogènes sur les racines, à un moment donné, ils vont remonter sur la plante. Hogyha a gyökéren patogén mikrobák vannak, akkor egy idő múlva ezek a mikrobák föl fognak menni a növény fölfeletti részeibe is. Je vais faire simple. Je vais faire simple. Egyszerűen próbál fogalmazni. Les champignons pathogènes se développent dans un milieu où l'eau est mal gérée. A patogén gombák olyan környezetbe szaporodnak, ahol a talajnak nem jó a vízgazdálkodása. Quand votre sol il est aéré, qu'il y a de l'humus et des bonnes argiles, l'eau est fixée. C'est ce que j'appelle l'eau liée. Elle est liée. Amikor jó a mikrobiológiai aktivitása a talajnak, akkor a humusz is, meg a víz is a humusz-agyagásvány komplexhez van kötve. Tehát nincsen szabad víz, kötött víz van jelen a talajban. Ce que j'appelle l'eau libre, c'est comme le nom l'indique, elle est libre, elle est fixée nulle part. Et là, c'est une vraie catastrophe pour le sol et tout ce qui suit. A talajban szabadon levő, nem kötött formában levő víz, az a talaj állapotra nézve katasztrofális. Voilà, pour les racines, je pourrais dire plus, mais je vais bientôt arriver à la fin. Nagyjából ennyit a gyökerekről. Alors ça, ce sont des racines de maïs au bord du Rhin. Ez egy Pardon, je vais trop szemes kukoricának a gyökérzete. C'est un petit peu un résumé qui va m'emmener à la fin de mon exposé. Il faut faire attention à la porosité de son sol, à son aération, à la gestion de l'eau et à la gestion des matières organiques. Nagyjából ez egy összefoglaló lenne.
hogy mire kell odafigyelni a talajnál. Nagyon fontos a porozitása, a levegősége, a vízgazdálkodása és a szerves anyaggazdálkodás. Ez a 4 szempont nagyon fontos egy talajnál. Je vais respecter l'horaire. Tiszteletbe tartja az időt, úgyhogy itt most leállnak. Alors, si je peux me permettre de vous donner un conseil, vous, agriculteurs, Ha megengedik, akkor önöknek, mint mezőgazdasági termelőknek adna egy tanácsot. si un jour vous avez un souci sur une parcelle, n'achetez pas de produits tout de suite. Ha valamikor problémát tapasztalnak a saját valamelyik táblájukon, akkor ne az legyen az automatizmus, hogy rögtön vásárolnak valami terméket rá. Prenez le temps de faire un trou. Prenez le temps de faire une fosse, même vous-même. Szállják rá az időt, hogy kiásnak egy talajszervényt, és megnézik, hogy mi van a talajban. Vous verrez beaucoup de choses et vous pouvez même vous faire aider par l'équipe Cercia. Nagyon sok mindent fognak látni a talajba, és ebben egyébként annak az értelmezésében a Cercia Farm Kft. Csapata is tud segíteni önöknek. Avec qui nous avons fait une journée de formation il y a 2 ans. Ils ont la compétence, je peux vous le dire. 2 évvel ezelőtt ugye részesültünk mi is egy képzésben a Krisztóftól, úgyhogy nyugodt szívvel bízza ránk a segítségadást. Je vais arrêter là parce que je suis quelqu'un de très bavard. Tehát itt most akkor abba hagyná. Nem tudom, van időn kérdés? Kérdés esetleg van kérdés? Befektetés. Deux questions, je vous pose. Donc la première, on parle souvent de la proportion des bactéries et des champignons dans le sol. Oui. Donc est-ce que c'est important ou pas? Et la deuxième question, oui, je te pose la deuxième question plus tard. Oui. Donc la proportion entre bactéries et champignons, oui, au niveau du sol. On a besoin des deux. Tehát az első kérdésre adja meg a választ, tehát mind a kettőre szükség van, baktériumokra és gombákra is a talajban. La proportion va s'installer de façon naturelle en fonction de vos pratiques. Az aránya pedig annak függvényében fog beállni, hogy milyen talajművelési módszert alkalmaznak. Si vous faites des couverts végétaux, ha takarónövényeket vetnek, vous allez avoir un très grand développement des champignons. Akkor a gombák kerülnek túlsúlyba. Et il y a quelque chose dont je ne vous ai pas parlé, mais qui est fondamental, ce sont les mycorhizes. És egy dologról még nem beszélt, pedig alapvetően fontos, ezek pedig a mikorhizák. Quand vous traitez avec des fongicides à forte dose, amikor a kultúrát nagy mennyiségű gombölőszerrel kezelik, la plante, elle va se défendre. Elle se défend en évacuant l'excès de fongicides par les racines. A növény egy idő után önvédelmi állapotba helyezkedik, ami azt jelenti, hogy a gombölőszernek egy részét elvezeti a talajba a gyökerén keresztül. Vous imaginez ce que peut faire un fongicide sur une mycorhize? Képzeljék el, hogy mi történik a gyökérre tapolt mikorhizákkal. C'est une partie importante, la gestion des mycorhizes, parce que quand vous n'avez plus de mycorhizes, vous avez beau avoir du phosphore dans votre sol, vous ne pourrez jamais aller chercher. Nagyon fontos a mikorhizáknak a fejlettsége és a mennyisége. Bármennyi foszfor is van a talajban, hogyha a mikorhiza fejlettség gyenge, akkor azt a növény nem fogja tudni fölvenni. Et les bactéries,
c'est pareil, les bactéries en fait sont issues d'un milieu. Je compare souvent, moi, le sol à un estomac, à des intestins. Ő gyakran hasonlítja a talajt egy gyomorhoz. Le sol, en fait, est un digesteur. Tehát a talaj az egy emésztő rendszer. Vous allez faire la relation. Quand vous mettez beaucoup de matière organique, c'est comme si que nous, les humains, on nous demande de manger 3-4 kilos par repas indigeste. Hogyha egy hasonlattal élve, hogyha túl sok szerves anyagot juttatunk ki a talajra, az olyan, mint hogyha minket arra köteleznének, hogy étkezésenként megegyünk 2-4 kiló ennivalót. Képtelenek vagyunk lennénk megemészteni. Et en fait, il y a un lien énorme avec les matières organiques par rapport au ratio bactéries, champignons. Les deux sont indispensables. És ráadásul összefüggés van a szervesanyag tartalom, illetve a gombák meg a baktériumok aránya között. Ez mind a kettő nélkülözhetetlen. Il y avait une deuxième question aussi. La deuxième question, c'est la gestion de la matière organique. Donc, comment est-ce qu'on fait? On laisse à la surface la matière organique, on enfuit, ou comment on procède une fois que c'est répandu? Alors, la gestion des matières organiques, c'est très simple. Pour évoluer, elle a besoin d'oxygène. A szervesanyag kezelés vagy gazdálkodás nagyon egyszerű. A második kérdés, ahhoz, hogy a talaj számára megfelelő állapotba kerüljön, az oxigénre van szükség. Elle a besoin de bactéries et de champignons. Tehát szüksége van ehhez baktériumokra is, és gombákra is. Souvenez-vous, au début, je vous ai dit, quand j'ouvre la fosse, ça sent le champignon. Emlékezzenek vissza rá, az előadás elején mondta, hogy amikor a gödröt megnyitja, akkor előfordul, hogy gomba illatot érez. C'est un indicateur remarquable. C'est-à-dire que quand ça sent le champignon, ça veut dire que les matières organiques évoluent bien. Amikor ezt az illatot érzi, ez egy nagyon jó információ, mert az azt jelenti, hogy a talaj szervesanyag készlete jó irányba fejlődik. Je ne vous connais pas, je ne sais pas comment vous travaillez. Nem ismeri önöket, nem tudja, hogyan dolgoznak. Si vous êtes utilisateur de matières organiques, utilisez des bonnes matières organiques. Hogyha szerves anyaggal rendelkeznek, akkor jó minőségű szerves anyagot javasolja, hogy a jó minőségű szerves anyagot állítsanak elő. Je suis confronté souvent en France à ce qu'on appelle les boues d'épuration. Les boues d'épuration, en fait, ce sont les déchets de la ville. Bon, il y a des déchets, elég gyakran találkozik Franciaországban ilyen kommunális szerves anyaggal, ami ugye szennyvíztisztító egységekből jön ki. C'est rempli de titane, de cadmium, de métaux lourds qui sont indigestes. Tele van titánnal, kadmiummal és egyéb nehéz fémekkel, amik emészthetetlenek. Par exemple, si vous faites des betteraves sucrières, például, hogyha valaki önök közül cukorrépát termeszt, la betterave par son pivot peut arriver à assimiler du titane ou du cadmium. A cukorrépa hosszú lefele menő gyökeren keresztül képes fölvenni a titániumot, meg a kadmiumot. Et là, au-delà de l'agronomie, c'est une catastrophe humaine. És azon túl, hogy a talajt mérgezzük ezzel a szennyvízzel, élelmezési szempontból is katasztrofális. Les sols agricoles, ce ne sont pas des poubelles. A termőföld az nem szemetes. Je peux paraître dur, hein? Néha elég drasztikusan fogalmaz, de így gondolja. Il faut réfléchir à la gestion des ordures ménagères. C'est pas à vous, agriculteurs, de gérer. C'est pas au monde agricole de gérer les poubelles de la ville. Igazából nem önöknek, mezőgazdasági termelőknek a feladata az, hogy a kommunális szennyvíz kérdését megoldják. Alors pour avancer, matière organique à base de fumier de volaille par exemple, il faut faire attention qu'il n'y ait pas trop d'antibiotiques dedans.
A másik érdekesség például a baromfitrágya, ami sokszor nagy mennyiségű antibiotikumot tartalmaz. Les matières organiques sont nécessaires pour le sol et si vous voulez améliorer la vie de vos sols, ben, il faut donner à manger aux vers de terre. Tehát ezt a baromfitrágyát, hogyha nem érleljük, akkor az antibiotikum bekerül a talajba, és az nem tesz jót a talaj életnek. Voilà, je ne sais pas si j'ai été clair. Nem tudja, hogy jó volt a válasz a kérdésére. Donc, on laisse à la surface la matière organique ou on enfuit? C'est quoi? Oui, on peut laisser à la surface, mais moi, comme on a des périodes avec beaucoup de chaleur, les UV sont très mauvais. Aha, tehát elméletileg hagyhatnánk a talaj felszínen, de mivel elég megnövekedett az UV-sugárzás, az viszont nem jó a mikrobáknak. Vous pouvez enfouir vos matières organiques, mais de façon homogène. Ha homogén módon akarjuk a talajba bedolgozni a szerves anyagot, de 0 à 15 cm. Akkor 0,4 cm mélységbe kellene bedolgozni. Ennyi? Tökény? 0,15. Bocsánat, 0,15. C'est très simple. Ennyi, tehát max 15 cm. C'est un horizon dans lequel vous retrouvez 80% de l'activité biologique. Gyakorlatilag ebbe a rétegbe található az aerob mikrobák 80%-a. Et j'ai besoin de biologie pour faire évoluer mes matières organiques. Hát az, hogy a szerves anyag lebomoljon, az viszont élő közegre van szükség. Ces 15 cm-là, il faut les retenir parce qu'on pourrait aussi parler du travail du sol. Labourer à 30 cm, c'est une hérésie. Tehát ezt a 0,15 centit könnyű megjegyezni. 30 cm-re lejuttatni a trágyát, az értelmetlen. Labourer à 15 cm, c'est pas facile. 15 centin szántani viszont nem egyszerű. Parce que bien souvent, les charrues ont des socles trop larges. Már csak azért is, mert egy csomószor az ekék túl messze találhatók egymástól. Et dans ce cas-là, je préconise une charrue des chômeuses, avec des petits socles. És ebben az esetben inkább ilyen tarlóhántó ekét javasolnak. Après, il y a toujours des exceptions. Mindig vannak kivételek. J'étais il y a quelques jours dans une région où ils ont des gros problèmes de raie gras. Nemrég volt egy olyan területen, ahol nagyon komoly perje fertőzöttség volt. Ils ont été obligés de labourer profondément pour maîtriser la germination de ces raies gras. Kénytelenek voltak mélyen szántani azért, hogy elkerüljék a perje magkicsirázását. C'est bon? Rendben? Il y a d'autres questions? À mon avis, on est limité dans le temps, donc s'il y a des questions, c'est soit le bocal, soit on revient. Oui, alors juste 2 phrases. Merci Joseph.